kedves szavakat, üdvözlök mindenkit! Elárulok egy titkot. Minden előadásom előtt lámpalázas vagyok. Teljesen mindegy, hogy az hanyadik, viszont én szeretem a lámpalázat. A lámpaláz ugyanis azt jelenti, hogy lehetőségem adódott kiállni a színpadra, és meg tudok osztani valami izgalmas, érdekes dolgot a közönséggel. A mai lámpalázam apropóját az adja, hogy egy elátkozott szóosztályról, a fölöslegesnek titulált töltelékszavakról szeretném bemutatni, hogy egyáltalán nem fölöslegesek, tehát kár miattuk lámpalázasnak lenni, kár attól félni, hogy jaj, én kiállok, és akkor őzni fogok, és kimondok egy hátat, és mi lesz? Nem félni kell tőlük, hanem inkább úgy tartalommal kell őket megtölteni. Ebben fogok segíteni ma a hallgatóságnak, hogy legalább, ha ki kell állni, és nyilvánosan beszélni kell, legalább ettől az egy kis részétől a beszédnek. Ne féljenek. De nem hazudtolhatom meg magam, nyelvész vagyok, ha megkérdezitek, hogy honnan ered a lámpaláz. Én azt mondom, hogy kérem szépen, a lámpaláz német eredetű jövevény szó, a Lampenfieber kifejezés tükörfordítása. Ahogy a magyar nyelv történeti és etimológiai szótárának második kötetének szócikke is mutatja, ez a kifejezés arra utal, hogy a színpad erős megvilágítása izgatottlá teszi a szereplőket. Ez az izgatottság azonban egyáltalán nem baj. De mitől is félünk mi? Általában a hibázástól. Vagy attól, hogy amit elmondunk nem lesz hibátlan, vagy pedig az, hogy ahogy elmondjuk, nem lesz hibátlan. Hát persze, hogy nem lesz, hiszen a beszédre jellemzőek a tökéletlenségek, a megakadások, a kitöltött és kitöltetlen szünetek, az újraindítások, a javítások, a hezitálások, az őzések és a töltelékszavak. Hogy ez tényleg így van, és nem kell ettől félni, nézzük meg a beszédprodukciónak a leveltféle modelljét. Bonyolultnak tűnik, és az is ez a modell, mert hogy a beszédnek 3 szintje van. A konceptuális tervezés, a formulálás és az artikuláció szintje. Amikor kiállunk beszélni, először a megnyilatkozásunknak a nyelv előtti preverbális, konceptuális formája készül el, aztán ehhez a második szinten, a formulálás szintjén hozzáadódik egy nyelvi forma, magyarul a mentális lexikonból kiveszünk egy elemet, és akkor ehhez a grammatikai kódolás és a fonetikai kódolás után, a belső beszédet követően az artikuláció által végre megszületik, hogy mit akartunk mondani. Szóval ilyen egyszerű vagy ilyen bonyolult, ha elkezdünk beszélni, úgyhogy ha ezt látom, akkor egy kicsit én is megijedek, hogy hoppá, ilyen nehéz ez a folyamat. Ráadásul, mivel jó esetben mi egyszerre gondolkodunk és egyszerre beszélünk, azért számos helyen becsúszhatnak hibák ebbe a folyamatba. Ez teljesen természetes dolog. Mégis miért félünk? Miért féltek annyira a hibázástól? A hibáktól való félelem és a nyilvános beszédhez kötődő gátlások egy része az iskolai oktatásra megy vissza, ahol elvárták tőlünk, hogy teljes mondatokban, folyamatosan, jól artikulálva, nem hadarva, mindenféle beszédhibák nélkül, választékos stílusban, megfelelő szavakat használva, őzések és töltelékszavak nélkül beszéljünk. Tegyék már fel a kezüket azok, akik hallották már, hogy háttal, éssel, kötőszóval nem kezdünk mondatot, akiknek már mondták valaha ezt, és úgy megragadt a fejükben. Hát úgy látom, hogy egy páran, pedig a háttal nem kezdünk mondatot, nem más, mint nyelvi babona, azaz olyan álszabály, aminek nincs igazi valóság alapja. Van még jó néhány ilyen a nyelven, például, hogy a pratik-tetik nem használtatik, hogy az andó-endő kerülendő, és különben is nincs olyan, hogy de viszont nem mondhatunk ilyet. Ne higgyük, hogy csak magyar sajátosságról van szó. Néhány évvel ezelőtt Szlovákiában fókuszcsoportos interjúkat rögzítettem, és akkor az egyik diák azt mondta, hogy náluk az iskolában, ha egy diák órán elkezdett őzni,
5 centet kellett fizetnie. Így próbálták meg leszoktatni az őzés használatáról őket. Egy másik szemináriumi hallgató pedig arról számolt be, hogy a hát szlovák megfelelőjével, ez a takže, szóval a tagzséval való mondat kezdéskor leültették a felelőt, mert a tanár úgy gondolta, hogy a tagzse az határozatlanságot és bizonytalanságot sugall. Na hát az ilyen emlékek az egykori dörgedelmes tanári intelmek és a fejünkben lévő, a szép beszédről lévő eszmény miatt lehetünk lámpalázasak. De ha mi folyamatosan arra koncentrálunk, hogy mit ne kövessünk el, akkor meg sem fogunk merni szólalni. Ha most a jelenlévőknek azt mondanám, hogy ne gondoljatok az elefántra, biztos vagyok benne, hogy ez egy ismert kísérlet, hogy eddig eszetek ágában sem jutott, hogy az elefánt az beleférkőzik ma a fejetekbe, most viszont, hogy azt kértem, hogy ne gondoljatok már rá, hát egyből valahogy hozzá kapcsolódó képletek jelentek meg. A kognitív nyelvészet atyjának, George Lakoffnak volt ez egy kedvenc kísérlete, előszeretettel provokálta a szemináriumain a hallgatóit ezzel, de egyébként megsúgom, az Inception eredet filmből is ismerős lehet ez a dolog. Tehát ez a jelenség az úgynevezett framing, vagy keretezés. Úgyhogy a lehető legrosszabb dolog egy az előadására lámpalázasan készülő előadónak azt mondani, hogy ne őzzél és ne használj töltelékszavakat, ha ugyanis a tiltásokra koncentrál arra, hogy mit nem szabad csinálni, szerintem meg sem fog merni szólalni szerencsétlen, és ott áll kint és lefagy, és nem jönnek ki hangok meg szavak, pláne a konceptuális tervezés után a szájából. De ha már ez a keretezés szóba került, mi lenne, ha a töltelékszavakra innentől nem félve gondolnánk, hanem lehetőségként? Nem rettegnénk tőlük, hanem megszeretnénk őket, és egyáltalán nem tűzzel és vassal írtanánk őket, hanem inkább a töltelékszavak segítségével vennénk fel a harcot a lámpalázzal. Az elsőre talán kicsit meredeknek tűnhet, mi az, ami meggátol bennünket ebben? Elsődlegesen talán maga az elnevezés, a töltelékszó. A beszédben lévő szavakra, a hát, a szóval, az ugye, a nosra, ugyanis a laikus ember azt mondja, hogy ez beszéd töltelék, vagy töltelékszó. Így van. Na most, az összetételek egyes része, a töltelék, hát az eléggé negatív konnotációjú, szóval nem egy pozitív dolog. De mivel mindannyian már ebéd után vagyunk, gondoljunk más szerkezetekre, amiben a töltelék egyáltalán nem fölösleges, jó kis töltött káposzta, töltött karalábé vagy töltött krumpli. Egy valamire való gasztronómus sem mondaná, hogy a töltelék fölösleges. Ezzel az erővel a beszéd töltelék is lehetne valamilyen kommunikációs ingyenesség, finomság. És valójában az is. És elképzelhető ugyan, hogy valaki nem szereti vagy nem bírja a töltött káposztát, én is allergiás vagyok a savanyú káposztára, de azért nem mondom másoknak, hogy a rám való tekintettel ne egyenek belőle. Maradva ennél a gasztronómiai metaforánál azt mondhatjuk, hogy a töltelékszavak olyanok, mint a só és a bors. Mértékkel használva megízesítik a beszédünket, viszont ha már túlzottan sok van belőlük, akkor fogyaszthatatlanná válik a közlés. Ha a közönség elkezdi számolgatni és tribulázni azokat a töltelékszavakat, biztos mindenkinek vannak ilyen emlékei is, akkor azok nem a megértést segítik, hanem még gátolják. Na erre hoztam is egy példát, a példa pedig egy 95-ös interjúból származik, amikor is a focista Lipcsei Péter a Portóhoz igazolt, és ennek kapcsán a Duna TV készített vele egy riportot. Igen ám, de a szemfüles tévénézők észrevették, hogy a focista előszeretettel használ rengeteg töltelékszót, kettőt pedig az asszemet és a mindenféleképpen, még annál is gyakrabban, mint amit normális ember el tudna képzelni. Úgyhogy ilyen focimágyszerűen elkezdték számolgatni, úgyhogy azt hiszem mindenféleképpen érdemes belenézni ebbe a kis részletbe. De remélem, hogy mindenféle kikorsónak teszik el, akkor tudnak még egy pár évet hosszabbítani. Hát egy olyan 6-7 évet szeretnék külföldön futballozni, és mindenféleképpen akkor elégedett leszik valamilyen. Szóval még 3 mérkőzés a Ferencvárosi szurkolóknak, 3-2 mérkőzés Lipcsei Péterrel. Hát ezt nehezen fogom átviszálni, de mindenképp azon lesz, hogy tényleg a szurkolókban az maradjékban, akin voltam, tehát nem a rossz, úgyhogy
mindenféleképpen ezt a 3 időt és mindenféleképpen meg akarjuk nyerni, tehát nincs is szó az, hogy itt a harmadot, tehát nem adjuk a pontot, tehát mindenféleképpen meg akarjuk nyerni a harmadot, és a kupát is meg szeretnénk nyerni, tehát nem tudom elképzelni, hogy ebből a 3 mérkőzésből most dönteten csináljuk. Mit is mondhatnék? Azt hiszem mindenféleképpen tanulságos volt, de hogy mi ne járjunk így, lássuk, hogy mik a magával ragadó beszédnek az összetevői. Először is a szenvedélyesség és a lendületesség. Az előadónak a téma iránti szeretete ugyanis átragad a közönségre. De nem elég, ha szeretjük a témákat, fontos, hogy ami elhangzik, az jól felépített, logikus legyen. Természetesen meg kell nézni, hogy kiknek milyen alkalomból beszélünk, és mi a legfőbb üzenetünk a számukra. Érdemes a közönségtől való visszajelzésekre figyelni. Jó, hogyha megpróbáljuk a hallgatóságunkat bevonni az előadásba, és a tőlük jövő visszajelzéseknek vagy visszanemjelzéseknek köszönhetően alakítjuk a beszédünket. Sőt, érdemes finoman irányítani a hallgatóságot, hogy mikor kell valamire figyelniük, de azért kell nekik elegendő időt adni arra, hogy felfogják, hogy miről is van szó. Teljesen mindegy, hogy miről adunk elő, száraz adatok és tények helyett nagyon jó, hogyha van egy-két metafora nálunk, mert a képes beszéd az mindenre jó, a képes beszéddel mi mindenre képesek vagyunk, egyszerűen képtelenek vagyunk metaforák nélkül kommunikálni, és ha még egy kis humort is belecsempészünk a mondani valónkba, akkor azt hiszem, hogy nyertügyünk van. És bár egy profi előadás mögött ezt tudjuk, azért rengeteg előzetes munka és gyakorlás áll, mégis akkor a legélvezetesebb az élmény, hogyha az elhangzó produkció természetesnek, spontánnak, az előadó lényéből fakadónak tűnik. Na hát, én azt hiszem, hogy ennek a lámpalásztalanító receptnek az összetevőit már hallotta a kedves közönség jó párszor, de ott újat mondok, hogy a humor és a képesbeszéd kivételével mindegyik összetevő bizony kapcsolatban van a töltelékszavakkal. Sőt, gondolom, hogy eddig, hogyha retorikai tréningeken voltak, könyveket olvastak esetleg, iskolából jöttek be például, vagy éppen csak az interneten böngésztek, hát akkor sem a töltelékszavak szituációfüggő megjelenéséről olvasott a hallgatóság, hanem arról, hogy inkább, ha lehet, kerüljük őket. Most nézzük meg, hogyha csak így random böngészünk a neten, akkor mit látunk? A wiki hírek azt mondja a kedves olvasó közönségnek, hogy kerüljék a töltelékszavakat, de magyarázatot azonban már nem ad a portál a bölcs tanácshoz. Az EduLine, az 5 dolog, ami szigorúan tilos a munkahelyen tippek nőknek című írásában úgy fogalmaz, hogy tisztán és tömören beszélj, ne hümmögj, ne vidd föl a hangod a mondat végén. Tilos az olyan irtózatos töltelékszavak, mint az izé és a hogy is hívják használata. Itt meg irtózatos töltelékszavakról esik szó, de hogy miért kell tőlük irtózni, az továbbra sem derül ki. A live.hu-n 20 randigyilkos szokást osztanak meg velünk, amivel azonnal leleplezhetjük magunkat, és itt a fej- és fülvakargatás, orrturkálás, szürcsögés és szörcsölés mellé teszik a töltelékszavakat. Szerintem azért nem egy kategória, és nem csak ismerkedéskor tilos használni ezeket, hanem a London Specialist állásinterjúra fölkészítő tanácsai szerint akkor sem, hogyha munkát szeretnénk kapni. Na, hát ennek a negatív vélekedésnek szeretnénk most egyszer és mindenkorra véget vetni, és a töltelékszavakat új tartalommal megtölteni. Viszont ehhez először el kell engednünk az elnevezésüket, az, hogy töltelékszó, meg beszédtöltelék, a benne lévő töltelékrész miatt olyan negatív. Innentől fogva ugyanazokról az elemekről van szó, de hívjuk őket inkább diskurzus jelölőknek. Azért diskurzus jelölőknek, mert ezek az elemek a beszélgetésre, azaz a diskurzusra vonatkozó információt jelölhetnek. Jelezhetik például a beszélőnek a mondani valóhoz, vagy a hallgatósághoz való viszonyulását, de akár a tágabb szituációra is utalhatnak. Például, ha egy gyereket a szülei felelősségre vonnak, hogy miért költötte el a nagy nehezen megszerzett spórolt pénzét marhaságokra, és a gyerek azt mondja, hogy bementünk a plázába, szóval én nem is akartam, de a többiek erősködtek,
akkor itt a szóval az, ami diskurzus jelölő, mentegetőzést és magyarázkodást fejez ki vele a beszélő, szóval egyáltalán nem mondhatnám, hogy a szóval az fölösleges elem. Azt mondtam, hogy ezek az elemek diskurzus szegmenseket, de diskurzus darabokat kötnek össze. Na hát, ezt az összekötő szerepet szeretném a közönség agyába vésni egy nem megszokott produkcióval. A japán vírusként terjedő produkciója fog nekünk segíteni, de vigyázat, szerintem a nyugalmat megzavaró kérdések fognak következni. I have a pen, I have an apple, apple pen, I have a pen, I have pineapple, pineapple pen, apple pen, pineapple pen, pineapple, apple pen. Hát ebben az illusztrációban az a bizonyos az volt a diskurzus jelölő, az volt az az összekötő szerep. Sokan egyébként azért tartják ezeket töltelékszószerű elemeknek, mert úgy gondolják, hogy nem befolyásolják a mondat tulajdonképpeni tartalmát. És ebben igazuk is van, mert lényegében ugyanazt jelenti az igazad van, és a hát igazad van megnyilatkozás, de azért érezzük, hogy a másodikban a hát használatával a beszélő mégis kifejez valami többletet. Nem is olyan egyszerű eldönteni, hogy egy picike hát, egy ugye vagy egy szóval mit fejez ki, ugyanis a szövegkörnyezetnek, a hangsúlynak és a hangrejtésnek ebben óriási szerepe van. Gondoljunk csak a hátra, mennyi mindent képes kifejezni, például csodálkozást. Hát előadásban is lehet használni a hátot, vagy döbbenetet. Hát ezt nem gondoltam volna, vagy vonakodást. Hát, én azért mégsem kezdenék háttal előadást, de ha a kedves közönség megkérdezi, hogy Anita, te kezdenél háttal a mondatot? Én biztos, hogy rávágnám, hogy hát. És ebben a hátban pedig az a bizonyos hát, az bizonyosságot és határozottságot kódolna. Dicsekedhetünk is a háttal. Hát én annyit tudok a diskurzus jelölőkről. Incselkedő használatához pedig Csukás István pompomjából azt mutatnám be, amikor Picú rejti ki érdekesen ezt. Szerintem előjönnek a jó kis gyerekkori emlékeink. Szia Picú, megvárhatlak? Hát? Ezen kívül még következtetést is kifejezhet, például fáradt voltam, hát aludtam egyet, méltatlankodhatunk is általa, például hát hogy mondhatsz olyat, hogy háttal nem kezdünk mondatot? Nyomatékosíthatunk is, nézzük hát meg akkor, hogy mit is csinál egy hát, de természetesen retorizálhatja is a mondani valónkat, például ha azt mondom, hogy de hát így hogy lehet? Természetesen a beszéd elkezdésében is segítségünkre van, például azt mondom, hogy hát akkor lássuk a beszéd savaborsát. A továbbvitelét azt úgynevezett beszédtoldószereknek is szokták mondani, például a kedves közönség ment, hát elérkezett dr. Krözi lámpalászlaborjába, itt ez a továbbvitel, és a lezárás pedig, hát ennyit a hát sokféle használatáról. Úgyhogy láthatjuk, hogy igazi Jolly Jokerről van szó, mert egy hát egyszerre jelent mindent, és egyszerre jelent bármit. A megbélyegzésének egyébként az az oka, hogy nagyon gyakran jelenik meg olyankor, amikor bizonytalanságot, hezitálást és szókeresést fejez ki, és az elemről ezt a tulajdonságot át szokták vinni a beszélőre, és a hátot használó egyén éppen ezért nagyon gyakran bizonytalannak vagy műveletlennek tartják, ami, ha emlékszünk még a hát sokféle szerepkörére, akkor bizony túláltalánosítás és torz. Hogy tényleg használjuk ezeket az elemeket, és tényleg részei a beszédünknek, és hogy nincs kapcsolat az illető iskolázottsága, műveltsége, és ezek nem feltétlenül van kapcsolat, és ezeknek a gyakorisága között. Annak illusztrálására Kádár János 1968-as kora őszi nyilatkozatát hoztam, hallgassuk csak meg itt a rózsaszínnel szedett elemek a diskurzus jelölők. Sérelmeztársak, már a vezetők, ahogy ezek ilyen kabalisztikus emberek, vagy mi az ördög, itt magyarázzák nekünk, hogy nem adminisztratív eszközökkel akarunk dolgozni. Hát ez egy olyan dolog, meg hirdetik, hogy politikai cselekményért senkit januárra nem csuktam be Csehszlovákiában. Meg azt mondják, hogy ez annyi. Hát valakiket meg kell csukni időnként, olyan helyzet.
nálunk élünk, és kitöltött ilyen kicsit már. Neki is jobb, nekünk is jobb. Mindenki okosodik, mert ilyen nincs, ilyen társadalmi rendszer nincs. Mert ezek valamilyen osztályuralmat jelentenek mégis ezek a társadalmak, még akkor is, ha nem minden nap kiabálunk. Úgyhogy nem lehet ilyen a felhők közt élni, meg őszönteni, meg kísérletezni, mert igaz, hogy itt elsősorban őróluk van szó, de nem csak, hát mi is érdekeltek vagyunk. Természetesen. Hát azért az imperialisták az imperialisták, akár milyen szép szólamokkal fuvoláznak így közre, de azok a mester már ott idősek, ha egy neki kedvező helyzet adódik, azok nem haboznak. Azok nem haboznak, mi viszont haboznánk, hogy vajon érdemes kivenni ezeket az elemeket, vagy nem. Ha mesterséges úton kiszednénk ezeket a rózsaszínnel kiemelt elemeket, akkor borzasztóan mesterséges, steril műbeszédet kapnánk, amiből egyrészt a logikai viszonyjelölő elemek maradnának ki, másrészt Kádárnak a beszéd tárgyához való viszonyulását kifejező jelenségek, harmadrészt pedig az előadás spontánságáért felelős elemek. Hogy akkor hogyan segíthetnek ezek a diskurzusjelölők abban, hogy mégis ne legyünk lámparázasak? Azt mondtam, hogy ha szeretünk egy témát, akkor a téma szeretete az át tud ragadni a hallgatóságra, és mindegy húzni tudja őket. Igen ám, a diskurzusjelölők azok arra jók, hogy emocionális és expresszív funkcióval bírnak, tehát ezt a szenvedélyes szívből szólást föl tudják erősíteni. Mondok mindjárt egy példát, hogyha fölteszünk egy retorikai kérdést, és a retorikai kérdés elejére még egy hátat berakunk, akkor az a hát, az nyomatékosítja a mondani valónkat. Például, hát tehetek én arról, hogy az iskolában a diákokat eltántorították a töltelékszavak használatától? Itt ugye úgy kezdtem, hogy hát tehetek én arról, ez nyilván azzal egyenértékű, hogy nem tehetek róla, és ezt az emocionalitást itt a hát egyértelműen nyomatékosította. Gyakorlatilag olyan kicsi elemekről van szó, amikkel a lehető legtömörebben tudjuk kifejezni a véleményünket, mondhatjuk rájuk, hogy olyanok, mint a kis véleménybombonok. Egy falatnyi mondani valóba csomagolt beszélői attitűdök. De hát nekünk nem csak érzelmesnek kell lenni, hanem azért, ha kiállunk beszélni, előzetesen, lehetőleg papíron, meg kell terveznünk, hogy honnan és hova szeretnénk eljutni. Ebből a szempontból is jók a diskurzusjelölők, hiszen nagyon sok közülük ok-okozati viszonyt jelöl, logikai kapcsolatot fejez ki, így gyakorlatilag útmutatóként és irányjelzőként szolgálnak. Úgyhogy jó helyre kirakott hát, szóval, illetve tájékozódási pont is, másrészt pedig a hallgatóságnak még időt ad az elhangzottak felfogására. Még egy érdekes kísérleti eredmény, ami azt mutatja, hogy igenis van értelme az idegesítő nyögögésnek. 2011-ben Fraundorf és Watson azt a kísérletet végezték el, hogy 3 csoportra osztották a kísérleti alanyokat, és ugyanazt a szöveget hallgatta meg mind a 3 csoport, csak épp a formája volt más a szövegnek. Az első csoport tökéletesen megformált előadást hallott. A második csoportnál töltelékszavakat és őzéseket raktak a szövegbe, míg a harmadik csoportnál mesterséges úton köhögésekkel hosszabbították a szöveget. És megnézték, hogy vajon mikor javul a visszaidézés hatásfoka. És nagyon érdekes volt az eredmény, hogy a második csoport tudta a legpontosabban visszamondani, amit hallott. Tehát magyarul az előadónak nem kell minden őzést, minden hátot, minden töltelékszót kiírtani a beszédéből. Ezek ugyanis kommunikatív erővel bírnak, és a közönségnél az utána lévő részre irányítják rá a figyelmet. A lámpalázat az is csökkenti, hogyha látjuk, hogy a közönségünket érdekli, amiről beszélünk, hogyha kapunk valamilyen visszajelzést. Igen ám, de ezt lehet tudni, borzasztóan nehéz a közönség figyelmét fenntartani, nagyon hamar lankad, viszont ebben is jó szerepet játszhatnak a diskurzusjelölők, hogyha mi megpróbálunk kiszólni a közönséghez, hogyha idősebb a közönségünk, akikkel magázódunk, akkor kérem szépen lehet jó választás. Akkor egy másik, ami szintén a közönséggel veszi fel a kapcsolatot elem, az az ugye.
ami ugye, hogyha megnyilatkozásba rakom bele, akkor nyilvánvalóságot fejez ki, és evidencialitást. Ha pedig a végére teszem a megnyilatkozásomnak, akkor ilyen fatikus visszacsatolásként működik, ugye? Ha viszont fiatalabb a közönségünk, akkor simán kiszólhatok nekünk, tudod, tudjátok, érted, értitek, és akkor már is az egész közönség kollektíve megszólítottnak érzi magát. Talán már az eddigiekből is nyilvánvalóvá vált, hogy a diskurzus jelölők igen fontos részei a kommunikációnak, de hogy tényleg így van, képzeljük el a következőt. Elő kell adnunk dr. Prezi Lámpaláz laborjában, majd az előadásunk írott változatát le kell adni a Viszlát Lámpaláz kötetbe. Vajon jól tesszük-e, hogyha a szóban elhangzott előadásunkat változatlanul írjuk le, vagy pedig fordítva, a már leírt könyvet, lehet, hogy nekem is fognom kellett volna a könyvet, és által az ég felolvasnom? Hát biztos, hogy nem. Azért nem, mert a beszédre és az írásra teljesen más nyelvi normák érvényesek. Mindkét helyszínen megjelennek diskurzusjelölők, de az élő beszédben inkább az érzelem kifejező funkciójuk dominál, a közönségre való ráhatás, még írott szövegnél ez a koherenciateremtés és ez a textuális funkció. Úgyhogy legközelebb, ha bárkinek ki kell jönni a közönség soraiból, vagy bármilyen előadást kell tartani, én azt mondom, hogy a szóbeli megnyilatkozásokba tessék beleszúrni jó helyre egy vajont, hogy ez a közönséggel való tűnődést imitálja, vagy akár egy ugyét, ami nyilvánvalóságot fejez ki, a hátról nem is beszélve, ami láttok, a millió meg egy dolgot képes kifejezni, szóval nyugodtan használhatjátok, akár a szóvalt is. És ha még mindig vannak kételkedők a teremben, akik továbbra is félnek a töltelékszavaktól nekik, illetve azoknak is, akiknek már sikerült megmutatnom, hogy tulajdonképpen ez a szóosztály, a beszéd sava borsa, jó szívvel ajánlom a nemrég megjelent és 10 évnyi kutatómunkám eredményét összefoglaló diskurzus jelölő szövegeken innen és túl kötetet, amiben többek közt osztálytermi diskurzusokat, stand-up comedy előadásokat, parlamenti beszélgetéseket és call-centeres beszélgetéseket elemzek, többek közt a diskurzus jelölőkre fókuszálva. Az érdeklődők pedig további anyagokat találhatnak a már a felkonban említett Nyelvészet mindenkinek csatornán, ahol kb. 60 videó van fönn, a reklámkommunikációtól kezdve a metaforák hatásmechanizmusainál, mert egészen a nem töltelékszavakig. És bízom benne, hogy a töltelékszavak kapcsán sikerült tiszta vizet öntenem a pohárba. Ha ugyanis jól használjuk őket, akkor egyáltalán nincs okunk lámpalázasnak lenni a felbukkanásuk miatt, hiszen egyrészt koherensé teszik a beszédünket, másrészt pedig ki tudják fejezni azt a bennünk lévő érzelmi többletet, amit mi tényleg szeretnénk átadni a közönségünknek, ha kiállunk beszélni. Teljesen mindegy, hogy mi a beszédtárgya. Ha pedig mi magunk élvezzük a saját előadásunkat, akkor a közönség sem fog unatkozni, és nem a lámpaláz, hanem azt hiszem, hogy a lázas szenvedély fog átragadni rájuk. És végül is ez a lényeg. És ha már töltelékszavakról beszéltem, akkor mi mással tudnám megköszönni a megtisztelő figyelmeteket, mint töltelékszavakkal. Köszönöm szépen!